Üdv mindenkinek, folytatjuk a Crusader Kings kalandokat. Ugye emlékszünk, hogyha én jól emlékszem, az utolsó videóban hirtelen elszállt a hang, aztán nem sokkal később a kép, vagy fordított sorrendben, de mindesetre katasztrófa volt, de csak egy pár percet vesztettünk, és nem probléma, mert a játék leállt, és az automatikus mentéstől kell folytatnunk, tehát még a kunokkal nem fejeztük ugyanbe a háborunkat, de majd befogjuk most. A bizánciak már felfalták a Horvátországot, és ez középhosszú távú kérdéseket vet fel a mi jövőnket tekintve, ugyanis tudjuk, hogy a dinasztiánkban ugyan lesz egyéb hímnemű jegyed, aki megkaphatná a dolgokat. De a probléma az, hogy ha ez a hülye liba, már bocsánat, megkapja az országot, akkor az valószínűleg egy generációval később a bizánci birodalom része lesz. Ami érdekes lenne, de nem célom, hogy lassan felküzdje magam a bizánci birodalom csúcsára. Meglátjuk, még lehet, hogy megtörténik akaratom ellenére is. Mindenesetre azon gondolkodom, hogy lehet, hogy ő lesz az én örökösöm személyesen, viszont neki a dinasztikus örököse nem lehet a gyereke, mert más dinasztiába származik. De ha tudnám, hogy ennek a hülye libának ki a dinasztikus örököse, akkor én annak nagyon boldogan odaadnám az országot. És valószínűleg ezt fogjuk csinálni, amikor Lekváros Bödön meghal, ugye most 44 éves, tehát ki tudja, mikor fog ez bekövetkezni, ha meghal, és Éva hercegnők leszünk személyesen, akkor egyszerűen átadjuk a királyságot onnan, mint dinasztikus örökösünknek, hogy ne szívjunk. Ez legalábbis a tervem jelenleg. Meglátjuk, hogy ebből mi és milyen formában valósul meg. Három gyereket kell itt nekünk nevelgetni, meg itt kössenek házasságokat, de az még szerintem ráér. Szóval van-e valakinek kedve felnevelni ezt a hülye libát? Úgyhogy hát hülye liba lesz, ha nem nevelik fel jól. Őt nevelem én, mert miért ne? És Natália. Oreiro. Őt is nevelje, akinek kedve van. Te meg ülj a börtönbe. Akik a börtönbe élnek, akkor tisztességes összeget tudok szerezni, 145 arany. Ezért a Józsiért, ami elég nagy összeg. És itt abba fogja hagyni itt a szervezkedést valamelyik hülye gyerek. Nincs is senki, aki szervezkedik. Wow! Akkor kinek mondtuk meg, hogy legyen szemét, és egyes sebesség egy kicsit legyünk gyorsabbak, ha választhatok. Egyszerű. Oké, örülök, hogy te abba hagytad a hülyeségedet. És én arra várok, hogy, ez a hogy a kunok megadják magukat és kifizessék azt a tisztességes összeget, hadisarcot, amit a múltkor kifizettek nekünk. A német-római birodalom beszállhatna, lenne kedvük, de igazából nincs kedvük beszállni, ők csak így sétálgatnak. Mert azt hiszem beszálltak a háborúba, de nem jöttek még ide. Ami ellenállás szerint egyébként nem feltétlen katasztrófa, tehát elég. Jó, boldogulunk most, köszönöm szépen, meg fogjuk tudni nyerni ezt a háborút nélkületek is. Hülyék! Az, hogy a horvát királyságot a feleségünk után, ugye hát vagy elidegeni, valami meg ki kéne juttatnunk a bizánci birodalomból a horvát királyságot, mintha valamilyen Ocean's Eleven film lenne, középkori Ocean's Eleven film. Ehhez félre nem ártana a kunokat legyőzni, és visszaállni nem csak abban, hogy a mostani háborúban megmutassuk nekik, hogy mi vagyunk a jobbak, hanem nagyszerű két gyerek, akinek most kell úgy gondozót találni, mert az előző meghalt. Nagyszerű, az első ember, aki szembe jön. Annyi nőnemű egyedünk van itt, hogy az mindegy égen a csillag, ugye? Nézzük, hogy nőbe tartom őket, és fontosak nekem, hogy csak nőnemű egyedként apostrofálom őket. Szóval, valahogy ahhoz igazából azt kell megtudni alapítani egy birodalmat, ahhoz pedig szükségünk lenne az elvesztett területekre. Ó, kiültük a kánt. Hát ez jár ereked bazdnak, hogy megtámadtál minket. Remélem örülsz. Még nem adja fel, de majd felfogjassam. Felfogja, hogy fel kell adnia. És akkor, amire nekünk itt még szükségünk lenne, nézzük meg, hogyha meg akarnám, mindig csinálsz a megadod. Nagyszerű, 480 arany, ez egy tisztességes összeg, rosszulnak szólhatok. Nézzük meg, hogyha meg akarnám alapítani a birodalmat, akkor ahhoz hány területre lenne szükségem? Jelenállás szerint, egy kéne igazából, és rendben is lennénk. És akkor azt megszerezhetem az oroszoktól is. És az nekem tök jó, ha csak a birodalmi címet kell majd továbbadni valakinek. És
akkor talán azért a királyviszonyságok azok a birodalmi címnél kisebbek, és akkor valószínűleg, hogyha a birodalmunkat örökli a nőci, akkor effektíve kiugrik a bizánci birodalomból a horvát királyság. Én legalábbis ebben bízom, aztán biztos megtámad nekünk ezért, és akkor az súlyos rossz lesz. Szabadulj meg az elképesztő mennyiségű holgasoktól, és már semmi szükségeljük. Köszönjük a munkát. Szóval igen, kedves orosz király, neked most amúgy is elég szar, vagy harcolsz is valakivel. Mit szóval? Ah, kell jogalap. Oké, na akkor kedves nem szar kancellár? Igen, egy fantasztikus kancellár lesz. Nagyon gyorsan szerezzél nekem erre a területre valami indokot, hogy megtámadjam, és én akkor boldog leszek. Ezben mi bizánciakat megtámadhatnánk ezért a területért. Nem fogjuk. Lehet, hogy ez spoiler, de nem, de ez hadd közöljen veletek. Nem fogjuk őket megtámadni azért az egy területet. A bizánciak pedig épp most szereztek egy adag területet itt maguknak. Szegen áll szerint, ó, itt valaki megint szeretné, Péter legyen az ország vezetője. Erre az a válaszom, hogy anyád. Itt a háttérben itt a Facebook oldalt szerkezgetjük, és mivel a videó felmegy, addigra már biztos mindenkinek a töketele van az, hogy a Facebook oldalról beszélek minden videóban. De mentségem ugye az, hogy ugye ki tudja melyik mikor megy fel. Szóval, ó, bizánci polgárháború. Szóval, hogyha még nem láttátok volna, van Facebook oldalunk, van egy két kedves ember, aki szerkeszt nekem egyet, mert én nem használok Facebookot. Ó, Horvátország független, reméljük független is marad. És nagyon reméljük, hogy független is marad. És akkor ugye majd a miénk lesz, ha ő is meghal, én is meghalok, és a feleségem is meghal. Nincs oda remek kilátások, ugye. Nem is növeltem még meg ugye a korona csodálatot, ugye a Crown of Orsit, soha nem, hogy a korona hatalma végül is helytálló. Ugye ez azt jelenti, hogy több katonát tudunk szerezni a nemeseinktől, plusz ami fontos, hogy egymás közt nem háborúzgathatnak, ami azért jó, mert ugye egyik sem lesz nagyon erős, ami kellemetlen lenne. Reménykedem abban, hogy ez a behív önket egy háborúba, ami igazából én köszönik teljesen mindegy, meg fogja érni a Német-Római Birodalom, így is úgy is, hogy belemegyek. Én abban bízom, hogyha ők ezt elveszítik, hát nem tűnik úgy, hogy elveszítenék, akkor ugye egy 7000-es horvát sereg, nem is rossz, Igor. Beszálljak én ebbe? A válasz az, hogy kurvára nem jó ötlet. Zánci Birodalom nem itt szívózgatni. Ugye 10 pár ezer ember, ez nem lenne elég arra, hogy megfordítsa a dolgok menetét szerintem. Mert meglátjuk. Na, akkor helyezzük el ezt a fazont újra itt, vagy ezt a másik fazont is itt, hogy... hát én ugye abszolút minimálisak 5%-a a seregek az egyébnek, tehát hogy nulla ez az ember, és egyelőre nem jelentenek rám veszélyt. Azért legyünk óvatosak, mert megnőhetnek ezek a kis lázongók, akik azt szeretnék, hogy valaki más legyen a király. A csábók ez minősíthetetlenül hülye, ő pedig szintén minősíthetetlenül hülye, mert azt mondtam, hogy az család. De jó. Szóval most várunk arra, hogy történjen valami igazából. Elsősorban arra várunk, hogy ez a területünk meglegyen, és akkor incsi-fincsi lehetőségeik lennének erre, arra, illetve amarra. Ó, hurrá, keresztes lovagok, hogy mi az Isten. Templomos lovagok, keresztes lovagok, bazdmeg. Templomos. Közvetlenül a háttérben életvezetési tanácsokat kaphatunk. És közben megnyerte a Német-Római Birodalom a háborút, amit ugye mondtam, hogy meg is fog nyerni. Orosz királyság eléggé szétesett, a kunok elég nagy területet uralkodik, és látszólag nagy területet, de ha megnézed, 225 az, ami nekem 90, hát a területük mérete. Bizánci birodalom 400 körül van jobb idejében, és illetőleg, ha megnézzük a Német-Római Birodalomban, ez 331. Ez még 360 a bizánci birodalom, és amit hozzászedtek, hogy ott a lehetőnek közelítettem 400-at.
ez az elég erős arab kontingens, pedig 150 csupán. Mert ez szerintem, hogy milyen minőségű a hely, ugye? De akkor is lehet, hogy nagyon nagynak látszanak, de annyira azért nem nagyok. Nem mondom, hogy nem pazi erősek, mert azok, de annyira nem nagyok, mint amilyennek a látvány alapján hinnék. Gyors közbevetésről megjegyezném, hogy most játszottam egy játékot, ahol egyik, az egyik arab figura voltam, és egy őrületet még tart, és egy őrületes játék. És sikerült egy olyan birodalmat összeraknom, hogy soha nem láttam, ahol a mérete 1400, majdnem 1500 volt, 1460 valamennyi. És egyelőre az a maximum, aztán most már újra kell építenem ezt az benne. Konkrétan, hát ha nem is volt már Nostrum, de az egész bizánci birodalom, az egész kis-ázsiai régió, közel-kelet, Afrika, ugye Észak-Afrika nagy része, egy pici Spanyolországból, egész Itália, egy brutálisan nagy birodalom. Őre pedig ugye itt ezek a nevelési tanácsadások, hogy mi legyen vele, és ez azért jó, ha te menedzseled, mert akkor és sajnos a bizánciak fegyelték a polgárháborúikat, ez azért jó, ha te menedzseled, főleg mondjuk az örököseid esetén, mert akkor biztosíthatod, hogy a hát ugye a véletlenszerű eseményektől függően a lehető legjobb tulajdonságokat kapják. 20%-unk van évente arra, hogy ott kapunk arra a területre jogalapot, ami engem nagyon boldoggá tenne. A kunokat így nem támadnám meg face to face. Még akkor is, ha itt egy háborút vívnak éppen. Meg akarom őket támadni, akkor visszaszerezhetem. Ó, turnu független. Ó, na ez nekem jó, őket, elég ha őket támadom meg, akik itt lázadoznak. Ez lehetőséget ad nekem arra, hogy különösebb, azért, hogy a kunok most ellenségesen visszajognak hozzá, mert megtámadtam a lázadójukat, ugye, és az övék, de ez őként különösebben nem érdekli. Ez a pécsi csávóka, aki ha szinte a pécsi csávóka foglalja el, az nekem tök jó. Pécsi csávóka, mit csinálsz? Kivel van háború? Pécsi csávóka megtámadta, igen, pécsi háború valaki azért, ez az olát. Akár, illetve ez egy darabjáért. Nem tudunk direkt beszállni az alárendeltjeink háborúiba, de ha odarakom a sérgemet, ahol ő van, akkor ő azt használhatja az ostromban. És ha ő megnyeri, akkor én happy vagyok. Ha ő nyeri meg nyilván, akkor is az enyém lesz. És ha az enyém lesz, akkor az nekem mindenképpen nagyszerű. De te nem én kapom a pontszámot. Nagyszerű. Akkor mit szólnál, hogyha te elhúznál a pusmat, nagyszerű. Ha nyertünk, akkor miért nem kaptunk területet? Na, megkaptuk, oké, nem tudom, hogy jövőt ilyen lassú játék reakciója. Mindenesetre ez azt jelenti, hogy ha lenne egy kettes számú királyságunk, ami egyelőre nincs, de majd ugye lesz, ha ezt csináljuk meg. És vágjuk hozzá valakihez. Mondjuk ehhez a pasashoz. Szóval, hogyha lenne kettes számú királyságunk, akkor itt lenne a lehetőségünk arra, hogy megalapítsuk ezt a birodalmat. A területünk megvan hozzá, csak kell egy második királyság cím, kell kettő hozzá, hogy megalapíthassa. Úgyhogy kell két grófság a királysághoz, stb. Stb. A birodalmilyen nagyobb státus nincs. Látható simán nyeri a német-római birodalom ezt a háborút is, úgyhogy gyakorlati közreműködésemre nincs szükség. Úgyhogy ha én majd meghalok, és ő leszek, akkor jó esetben megörökli a kurva sok aranyomat. És amint ő megörökli a horvát királyságot, meg tudjuk alapítani a birodalmat, és akkor kíváncsi vagyok, hogy a játék hogy reagál rá, mármint hogy milyen mechanizmusok lépnek életbe. Rendkívül érdekes lehet a dolog. Ottan van egy parasztlázadás. Bocsánat, azzal nem kéne valakinek kezdenie valamit azokkal a parasztokkal? De már megint sakkoznánk, igaz? Most tudom, hogy mikor lesz sakk videó, de az szép át. Oké, legyen ambiciós. Az plusz 5 minden tulajdonság. Hoppá, én most nézem a... 25... Ez a nőcike jobb harcos, mint... Hát simán jobb harcos, mint én, és valószínűleg jobb harcos, igen, mint a marsallom. A lehető legjobb marsallom, az nagyjából veri. Wow, ez egy Master of Commander.
Csajszik a Master Fall Commander lenne. Mit mondjak, gratulál neki. Szóval most továbbra is várunk, egy kicsit felgyorsítom az eseményeket, hogy kevésbé kelljen egy ilyen paromisokat várnunk, anélkül, hogy bármi is történne. Kézzeljük meg érték a háborút, nagyszerű. Aztán két évkörök a parasztokkal csinálva, mert most senki másra nincs hozzá kedve. Nagyon a kancellárja meg azért szója között az én területemet kapja, meg ugyanaz, amit én csinálok, nem fontos. Tork! Azt mondja, tork. Ó, ezt pedig én boldogan elszedem. Ez azt jelenti most, hogy... Oké, felfogtam a játék. Na igen, most azt történik, hogy még megszereztem az egyik grófságot, ami jelenleg a holland terület, vagy holland, az meg lengyel területeken tartózkodik. Ami azt jelenti, hogy én ezt a... Most lesz jogalapom arra, hogy megtámadjam a lengyeleket ezért a területért. És én ezzel a lehetőséggel élni is szeretnék. Köszönjük szépen. Mert ugye enyém a grófság és az a grófság területén belül van. A grófság által jogilag meghatározott területen belül van. Akkor ez bizony tök jó. És én azt elvileg teljes joggal megtámadhatom. És meg is fogom. Oké. Okay. Hogy üdvözöljük a parasztokat. És lassítsuk egy kicsit a játékot, mert most, hogy csinálok is kell dolgok, hogy ez a sebesség kicsit következetlen. Sétálni kell a területre, amit szeretnénk is megszerezni magunknak. Adjuk ki ezeknek, hogy random gyerekeknek a nevelését, random embereknek. Ő itt is egy lengyel sereg, amivel majd el kell bánni. Ne aggódjunk, elfogunk. Különösebben nagy. Közben megostromoljuk magát a megyét, amiért harcolunk, vagy vármegyét, vagy jóisten tudja micsodát. De azért, amit így county, azt nem feltétlenül tudja, hogy ez azért belefordítani megyére. Ennél, ha jól tudom, egy kicsit komplikáltad, de a részletekkel nem vagyok tisztában, úgyhogy ezért óvatoskodom. Micsoda fantasztikusan fos vezetői vannak a seregnek, ezen ugye változtatok, ugye ez a szám azt jelenti, hogy milyen az ő harci képességük, és ha lehető legjobbat rakod fel, akkor a seregeid jobbak lesznek. És ha nagyon alacsonyik itt a korona hatalma, akkor esélyed nincs arra, hogy nem módosíts, egyszerűen nem adják. És elcsítjük a seregüket, és ez a sereg nagyon hamar meg fog semmisülni. Ó, az örökösöm megérkezett az én... Mit keres az örökösöm az én? Nálam. Oda nálam van, akkor... Nagyrészt a lengyelek feladták. Aminek örülök, mert azt jelenti, hogy miénk a hely. És Andalúziáért indult keresztes hadjárat. Ami miatt félreértjük egymást, ugye azt jelenti, hogy ez a néha egy Dulunide néven futó terület. Kasztília elég nagy. És ebbe egyrészt nem tartottunk még ilyen bajnokságot, hát akkor tartsuk a bajnokságot. Aztán én szerintem beszállok ebbe a keresztes hadjáratba, mert utálnak egyébként, ha nem teszed meg. Mármint a izék, a nemeseid. Plusz hát megvan a maga előnye. Egy random HVG cikk, amit nem biztos, hogy most el fogok olvasni Crusader Kings közepén. Ezek azok a nőcik, akiknél én készen jól előre, hogy jól öröpeljenek. Más egy újabb gyerek, aki nem a mi dinasztiánkba tartozik majd. Milyen jó nekünk. Milyen jól a lengyel királyságot el tudnám csórni.
Azt hiszem, hogy a valódi királyságból négy terület az enyém, és az nem elég ahhoz, hogy a valódi királyság az a terület 50%-ára van szükség. És milyen jó lenne, ha őt meg tudnám támadni ezek után valami finomságért. Átküldöm a kancellárom, ugye. Ha a lengyel trónt meg tudnám szerezni magamnak, akkor meg tudom csinálni a birodalmat, és hurrá. Oké, ez a bajnokság ugye igazából annyit tesz, hogy semmi nem történik, a néhány ember bajnok lesz, és jobban szeretnek, még mindenki jobban szeret téged, hogy megtartottad. Na, és akkor a keresztes hadjárból bekívánnék lépni, ember itt ugye, tehát elég sokan beléptek, a királyok még nem nagyon. Egyébként. Tizedik is, ezért... Szerintem Stefán nem István, ilyen pápa lenne ez. Beléphetnék, ha azt mondanám pápának, hogy hello haver, én nem szeretnék. Mint a pápa is imád. Elsősorban azért, mert az a mínusz 10 ezerben nem belők benne a dologba. Hát beléphetek az andalúziai izébe, ha nagyon szeretek, az andalúziai kutyába. Végülis miért ne? És most, hogy benne vagyunk a izébe, és most nincsen hajónk. Őszem van a hajónk, mert azt jelenti, hogy nem kéne átgyalogolni a félvilágon. Tehát át fogunk gyalogolni a félvilágon, hogy becsatlakozzunk ide. Ó, megpróbált megölni valakit. Ő meg aki más próbál megölni. Hurrá! És aki jól megmondjuk, hogy hagyja abba a szervezkedést. Ugye két random ember öli egymást, tehát nekem nagy jelentősége nincs is a dolog, mert csak nem szeretem a random emberek ölik egymást nálam. Na. Kunokat megtámadhatnám, ha hülye lenné, nincs kedvem. Felégek majd itt egy szép napon egyesülnek Franciaország határán. Majd átsétálnak ide, hogy folytassák a kedves drága keresztes hadjáratot. Ami lehet, hogy befejeződik, mire odaérünk, mert tudjuk igencsak eredményesek a keresztes erők. Milyen jó lenne, a lengyel trón meg tudnánk szerezni magunknak, ugye. Nagyon boldog lennék. Nem fog megtörténni, tehát az túl sok területre lenne szükségünk, ami ilyen állás szerint nem áll rendelkezésünkre. De itt a lengyel királyság, és egyelőre hát még három területre lenne szükségem hozzá. Hát az én kikrófság. Sajnos ahhoz ugye itt a izékének kéne egy-két jóságot csináljak. A kancellárnak, aki egyelőre nem csinált túl sok mindent. És így gyorsítsuk fel a szívőzmegyünk, mert egyelőre így nagyon ráérünk. Keresztes hadjárat véget fog érni, mielőtt beérünk. Ja, sikeres keresztes hadjárat. Ugye 16 ezeres magyar sereg mehet haza, mielőtt bármit csinált volna. Milyen stílszerű. Ugye Barcelona most ott a... Azt kapja meg a területet, aki a legtöbbet tette a hadszintére. Most ez ilyen fura pontszámítás alapján megy. Aki Barcelona grófja volt a legsikeresebb. Ezért ő kapta meg a területet. Például valószínűleg a király lesz. Aragóné király ennek szerű. Kaptunk egy területre jogalapot, ez engem boldogsággal tölt el. Technológiai előrelépés lehetősége is a miénk, aminek rendkívül örülök, hogy jöjjön még jobban nehéz gyalogságon. Megköltsön még ilyenekre is. Nagyszerű, szóval itt a lehetőségünk, hogy egy picurit haladjunk Lengyelország ügyében. Ezzel egy probléma van, hogy utálni fognak, mint a szart, mert megszegem a békét, őszintén szóval ez engem nem érdekel. Egyszer érdekel, de amúgy is szar a diplomáciai képességünk.
és ha itt akarunk valamit elérni, akkor azt gyorsan kell csinálni, nem tudjuk megvárni, amíg ez lejár. Majdnem az összes presztízsünket elzabálja, de a presztízsünket különösebben nem érdekel soha. Na itt az ideje, hogy a lengyeleknek megmutassuk, hogy ki az uraháznál. Spoiler, mi. Úgyhogy még mindig hagyjuk gyorsan a játékot, egyesítjük a seregeinket, és most lelassítjuk egy kicsit, hogy jó vezetőket nevezünk ezért. Jó, de ostromol itt valaki és elpazarolja a katonáit, tudva, hogy a mi seregünkkel még ezért nem bánt itt el egyáltalán. Nem képtelen is lesz rá, az nem legegyszerűen fogná magát és megadná magát, de ezt nem fogja megtenni, mert egy hülye gyerek. Ó, imádlak! És azt hiszem, ilyenkor sikerült neki megszerzni újabb területre jogalapot. És ha jól sejtem, ez ilyenkor bekerül a... Nem tudom, ez bekerül a háborúba ilyenkor. Néha beszokott. Nem. Láttam el, hogy megtörtént. Még ezt gyorsan megszerezte, az a baj, hogy akkor ugye nekem azt megint meg kell majd támadnom, és ha azt megtámadtam és visszaszereztem, akkor fenébe azt gondoltam, hogy abban a jófejben van még egy terület, de sajnos nincs. Ezt a csatát még könnyedén nyerjük, mondanom sem kell. Pedig átsétálunk szépen ide, ahol a... hogy megtámadjuk a területet, amiért harcolunk. Azért nagyon küzdök itt azért, hogy megszerezem magamnak a lengyel királyságot, hogy meglézze a második királyság, amivel megcsináltam a birodalmat. Ugyanis ez kell, ez a vallási pontszám is, és az a lányomnak nincs meg semmilyen körülmények között sem. Elég sok embert fogunk veszteni, de igazából beleférne. Kunok annyira nem növekedtek tovább jelenállás szerint, bár az orosz királyság darabokban van. Hát nagy feladnál, értem, hogy még csak 60%, de simán nyerek. Idő és ember pazarlás, főleg az én részemről. Kijelöl kevésbé nyilván. Ezzel nagyjából leamortizáltam a seregemet ezekkel az ostromokkal. Hogy legyen kedves tovább szervezkedni Lengyelországban, vagy ami maradt belőle. Ugye, ha lengyel területeket akarnak szerezni, hát csak Lengyelországban van lengyel terület, milyen szomorú. Tehát meg a Pomerániában is akad éppenséggel. De nem tudom, hogy őt valami ilyesmire meg tudjuk-e támadni, mert mindjárt megnézzük. Hát, ha nem lenne rossz. És ne feledjük itt a mínusz 25. Ó, és ez szláv! Tehát egy kurva pogány hülye. Na, ha egy hülye pogány, akkor ez nekem nagyszerű. Mert akkor én elvileg megtámadhatom. Megtámadom, aha. Igen, akkor megszerezhetem ezeket a területeket. Egyszerű. További szlávok beszállhatnak. Kik szlávok itt merül fel a kérdés. Nem sok mindenki, szerintem csak ők. Akkor én boldogan megtámadom őket az élet területért. És azok a lengyel királyság területén belül vannak. Ó, boldogság, öröm. Ide nekem ezzel a helyen. Vidd a random nőcit. Ez csodálatosan jó hír számomra. El sem hiszitek, hogy mennyire. Hazáljuk hozzá a területet. És nézzük, hogy a német-rómaiak beszállnak ebbe, hogy gyorsan lerendezzék nekem. Nem, sőt, a szövetségünk se jön már. Kár. És felvérelik egy
Olcsó az orvosság azok. És akkor ezek után nagyon közel vagyunk már az, hogy a lengyel királyi címet magunkénak tudjuk, hogy a terület 51%-a kell, és itt ez nem megszerzünk elvileg kettőt. Oké, szerzünk neked valakit. Egy random emírt. Emírnek a tolkos, úgyhogy jó lesz az neked. Nézzük, kedvesek, kedves seregek, egyesülni és hogy egybesülni. Egy baj van a jelenlegi szituációnkkal, még pedig az, hogy a pogány területeken a játék úgy szokott a pogányokon kicsit segíteni még, ugye a területükön extra kicsi számodra az erőforrás, ergo túl sok embert küldesz, aki elkezdesz meghalni. Egyszerűen nem tudja fenntartani őket a terület. Attrition ugye erre a szó, ami egyébként is van, hogyha mondjuk 50 ezer katonádon egy helyen, akkor ők elkezdenek elhullani, mert nem bírnak el, egyszerűen nem tudod őket fenntartani egy helyen. Egyébként sokkal korábban, sokkal intenzívebben dánokat támadja meg, és Dániát a norvégok zabálják szét, úgyhogy Dánia nincs különösebben jó helyzetben, jól látom. Egyesüljetek szépen. Nem ti nem mentek sehova. És most sétálják ide. És mindjárt meglátjuk, hogy nagyon durván... Nem, egyszerűen nem él az attrition dolog. És összesen gyorsítom fel, vagy nem ostromlom meg, inkább csak megvárom. Kunok, és megint Magyarországot akarják. De jó. És most nem tudom beírni a német-római birodalmat, és az én seregeim is nincsenek olyan állapotban, hogy asszisztáljanak. Szeretnél valami jó házasságkötést? Semmi nőt, értelmes embert nem tudsz nekem ajánlani, aki szeretne egy feleséget? Pedig sürgősen kellene egy szövetség. Mégpedig veletek. Nem lenne kellemes pont most elveszteni az országot, miután ezt itt tök jól összeraktam. Hogy tök jól megterveztem legalábbis, hát akkor ismét ott tartunk. Egyrészt tudunk szerezni keresztes rovarokat, vagy mi az isteneket, akik azért jók, mert vallásháborúkban hajlandók részt venni, egyéb keresztény hiszen nem hajlandók megtámadni, hiába küldöd őket, oda nem fog történni semmi. Szerintem egy relatíve olcsóak, most ha belegondolok, tessék Dur 12.000-es ügyéseleg. Köszönöm ezt a 8-at még hozzárakni, akkor talán valami sikerül összerakni, hogy 8-a mennyi maradt belőle. És ezt most nem fogom felhasználni igazából, hogy tök jó lenne, megvan amit akartunk, de kelleni fog neked a kevés arany arra, hogy finanszírozzon az oldalsem, ott egy 10.000-es sereg közeledik felé, annyival még el is tudunk bánni. Hét békekötési ajánlat, miért nem hagytok, hogy megnyomjon. Oké, te szeretnél házasodni valaki? Én szeretném, hogy összeházasodnál valakivel. Oké, stop. Egyrészt hozzámágtok egy random békekötést és feladjátok. De jó, ez édesen gyors tőletek. Két kunsereg együtt elég nagy. Tegyük hozzá, hogy a 25 arányokat, ha mondtam, elképesztő. Tegyük hozzá, hogy ezek a keresztes lovagok baromi erősek, tehát a tény, hogy 20 000-ünk a 23 000 ellen önmagában még nem tragédia semmilyen formában. Az fontos lenne viszont, hogy időben odaérjünk. Mielőtt nagyon nagy csúnyaságokat csinálnának. Valakihez hozzá kell vágnom ezt a földterületet viszont. Mondjuk
hozzád. Remélem örülsz, hogyha kapsz egy halom földet. Amivel nekem semmi kedvem nincs foglalkozni. Emberek általában szokták ezeket értékelni. Tessék, ez is a tiéd, élvezhetj. És itt még kapni fogsz még egy. És a lengyel királyság, a miénk lehet, ez 281 arany, ami ilyen arany mennyiségre jelenleg igazából szükségem lenne. De ezt a háborút megnyerő úristen mennyien vannak. Tehát senki nem segítene be nekem? Hogy tényleg igazán senki? Mert ez egy kicsit több katona, mint amivel én itt meg tudok küzdeni. Most már 38 ezer annyi, azért egy kicsit sok. Kicsit talán tudok növelni az esélyeim, az egy még egyre zsoldosít magam hozzájuk. Ó, ezek ide sétálnak, de jó, 15 ezer ember a haláljukba megy. De kedves tőlük, ezt a csatát el kell, hogy veszítsék, mert nincs, hogy ezt megnyerjék. És az a másik adag, ez pedig túl sok van egy helyen, úgyhogy veszítenek embereket folyamatosan. Úgyhogy lehet, hogy egy kiésődják saját magukat nekem. Nagyon édes lenne tőlük. A majd egy 7000 embert ezt vadásztuk le nagyon sürgősen. Majd utána ezt a 21000-et. Mi is szenvedünk ettől, most tegyük hozzá egy kicsit. Na és most elkaptak minket ugyanitt. De lehet, hogy ezt is sikerül megnyerni. Újabb 20000-es túlsereg közelek tegyük hozzá, tehát elképesztő. Jaj, nem állt össze egy masszív 60000-es őrültségé. Egyébként az embereket arra gyorsan egy kicsit is, amikor a pápa hozzánk meg még kérdezően önnek értékelnék egy nagy adott pénzt. Egyszerűen itt folynak erősen. Újabb 20000-es sereg, mondom még egyszer, amivel el kell majd bánnom. Házasodjál, tudni leszel. Valaki vágjon hozzám pénzt? Pápa, léci, léci, léci. Közben mi kell, elég komoly warscore-t kaptunk csak ezekért. És ha majd visszaszeredjük azt a helyet, akkor azért is lesz plusz warscore-unk, mert miénk az ország. Azt a 17000-es sereget veszek, egész könnyen el fogjuk majd intézni. Csak a pénzből ne fogjunk ki, mielőtt a háború véget ér. Akkor baj lesz. Na és itt van egy újabb kémsereg, amit remélhetően sikerül megölnünk. Abszolút ostobán menedzselt ezt a gép, nem mintha panaszkodnék. De bedobta ide az összes emberért, most és őket egy gyűlgalomra erősen. Nagyon erősen. És ugyanoda tartunk. Ami kellemes, mert ez azt jelenti, hogy a túlélőket levadászom és megölöm, vagy legalábbis nagy részüket. Figyeljük az anyagiakat, mert alig maradt pénzünk. Biztosra kell mennünk, mert a seregek meg a kinyírását illeti. Oké, meghalt, nem érdekel, azt sem tudom kicsoda. A maradék 5000-et vadásszuk le. A izékéjék végül is maradnak még valószínűleg. Ezeket tényleg van, aki hajlandó fizetni ezekért a random börtöntöltelékekért? 70 arany? Benne vagyok, plusz 2 hónap. Még 70 arany? Még 2 hónap. Nagyszerű. Boldogság. Plusz pénz. Happiness, sunshine és ilyenek. Rendkívül értékelem. Valahonnan ugye muszáj pénzt szerezni. És ezt a sereget elmászlángoljuk. Meg majd azt a sereget is. Mindjárt. Már az mindjárt különösebben nem érünk egyelőre. Mert édesen tőlük a feladnák. Nincs kedvük. Ó, elfogtam egy sámánt. De jó. Bizonyára ugye fizetni fogtak érte is. Igen, 25 arany. Nagyszerű. Hónapra jó kis legyen. Ez hasznos. És kedves tőlük. Ó.
meghaltam a csatában. Mi van, nincs dinasztikus örökös? Mi az, hogy nincs dinasztikus örökösem? Dehogy nincs. Hát van 800 ezer ember a dinasztiában. De jó. Szeretem, amikor jön ez a játék. Na, akkor én tőled elválok, ez az első lépés. Amit én vallási pontszámomat már most kinyírja, ami ellehetetleníti majd azt, hogy... visszaszerezzük majd a... Kérlek, most gyorsan meg kell házasodnom. Megadják magad, fizet 600 aranyat. Kösz. És oldosodta igazából meg kéne szabadulni, de... 48 arany volt a Knights Hospital éjjel, jó ég. Lehet, hogy minket itt utálni fognak eléggé, azt, hogy megtámadjanak. Egész szeretnek egyébként. Na igen, ez a probléma itt, az örökösödési törvényel kell szórakozni. Nem tudom, miért mondja, hogy nincsen a dinasztiának örököse, amikor rengeteg hinnemi jegyed van az Árpád házban még, hát nézzétek meg. Itt ez a Bertalan, na ő micsoda, hanem az izé. Na de hogy megpróbáljuk mi ezt normálisan csinálni, reméljük, hogy ér is valamit a dolog. Szerezünk magunk egy új férjet, még pedig valami nagyon bénácskát. Olyat, aki hajlandó arra, hogy norvég herceg hajlandó lenne rá, hogy házasságot kössünk, de már 40 éves vagyok, én nem nagyon tudok várni arra, hogy, hogy ez a gyerek felnőjön. Nekem egy felnőtt kell, aki hajlandó, nem 47 éves. 17 éves random senki, benne vagyok. Igen, szia, 17 éves random görög senki. Azt szeretném, hogyha te belemennél egy olyan házasságból, a gyerekek az enyém. És reméljük, hogy lesz gyerek belőle, különben game over esete forog fel, mert számomra nehezen érthető okokból. Lengyel trónt azt ellophatnám? Nem, mert háborúznak éppen, érted, én megtehetném. Pontunk az abszolút minősíthetetlen. Még mindig is nekem a reménységet bukunk, úgyhogy szabadul meg ezektől. Anyánké egyelőre még Lengyelország. De csak a nem a királyság. A királyságtól... A Diogenészen, na igen, nem érdekel. Ki a lengyel királyság? Merül fel a kérdés. Mert már nem az anyám. Ja, megszüntette a lengyel királyságot. Mekkora köcsög? Ennyi már csak random területek lennének belőle, de mondom, jelenleg komolyabb problémáink, hogy még pedig az, hogy nincs örökösünk állítólag, pedig van dinasztikus örökösünk. Az örökös az nem dinasztikus az a baj. De elég rosszabb esetben azt, hogy átjátszom a magyar királyságot valakinek az Árpád házból, és akkor majd betöltöm vele, de ezt szeretném elkerülni, mert idegesítő. De, tudományt kell csinálni. Megváltoztatjuk az örökösödési törvényt. És szabadni fogunk. Ez a terv. Ehhez azt kell, hogy senki ne utáljon. Amíg ezt kell megvalósíthatni, hogy ketten, akik picurit nem szeretnek, hozzájuk valaki egy minimális, nem csak kell aranyat hozzájuk, hanem csak valami kis címet, és akkor már is nem utálnak. Aminek örülök. Úgyhogy egy problémával kevesebb. Már csak azt kéne, hogy ők egymás közt ne háborúzzanak. Amit én ugye jelenlál, ezt én nem tudok nagyon biztosítani. Pedig jó lenne. De ez remélhetőleg csak időkérdése. Ambíciónk azt szeretném, hogy a diplomáciai képességem 8-as növelése. Meghalt a random férjem, wow. Akkor egy új random férjem lesz. Szóval értékelném, hogyha abba hagynák ezt a faszkurálást, a Verónát megszerezhetném a férjemnek, de nem szeretném a német római birodalmat megtámadni, értek össz. Na, az lenne itt a lényeg, hogy ezt a vallásos cuccot szeretném felnyomni. Elsősorban azért, mert muszáj. Hogyha szeretnék egy királyságot magamnak, vagy a lengyel trón az most már megszűnt létezni, mint láthattuk. Egyéb tervünk tehát az, ura, 100 aranyamba kerül 25 belőle, és nekem elég sok kell. Igazából nem az, hogy ellopjam, ahhoz nem kell sok. Ahhoz kell majd sok, hogy megcsináljam a birodalmat. Vagy a birodalomnál...
a birodalmat megcsinálom, nem fogom tudni ebből megváltoztatni az örökösödési törvényt, úgyhogy lehet, hogy én még nem fogom ezeket a grandiózus terveket véghez vinni, először azt próbáljuk meg megoldani, hogy ne veszítsük el a királyságunkat Éva nénivel. Úgyhogy várom továbbra is a lehetőséget, hogy abba adják az egymást. Ilyen 10 évig uralkodás kell hozzá, aztán mehet. Úgyhogy most pörgessük fel az órát, és várjunk, amíg ez a 10 év előbb-utóbb lepereg, és reméljük, hogy akkor minden rendben lesz. Hoppá, ez egy elég komoly polgárháború a bizánci birodalomban, embargó háború a velenceiek ellen, anyánk akart lenni a bizánci birodalom, úristen, wow, igen, anyánk indította el, de nem az övé. Viszont már majdnem megnyerte, sajnos. Itt meg egy másik, ahol függetlenek akarnak lenni a egyebek. De a nagyot meg fogja nyerni, úgyhogy itt egy kicsit könnyebb lesz. Várok továbbra is nagy türelemben, hogy megváltoztathassam az öröklési törvényt. Akkor lesz örökösünk. Valaki tök más, de lesz. Igen, ugye a királyságot elcsúrhatnám. Csak háborúban van megértés, mondom, ilyen lesz, hogy ezt nem akarom megtenni. Vannak más az örökösödési törvény, és csak azért, mert az enyémet megváltoztatom, az nem tenne túl sok mindent, tehát érem. Leperget már ez a 10 év? Még nem. Wow. Elég komoly. Mi van? Mi van? Elnézést a csodálkozásért, ez a fazon. Ó, ezek jöttek itt kalandozni. Köcsögök. Ugye megmutatjuk nekik, hogy mit csinál, mi a kalandozókkal, amikor éppen nem vagyunk adott. De jöttek elvinni ezt-azt. Összeszedik egy jó nagy sereget, hogy megmutassuk nekik, hogy mi az ábra. Mi van? Ja, rosszat néztem. Az első szülött itt nem szeretném, azt nagyon nem szeretném bevezetni. Bizánc helyreállt. Ó, és szeretett volna házasságot kötni, de az már eltűnt. Újabb polgárháború tört ki azonban. Milyen stabil ez a bizánci birodalom, mi? Anyánk nem halna meg végre, hogy örökölhessünk ezt azt? Ó, kunok, nem untátok még meg? Harmadik inváziós kísérlet Magyarország ellen. Van bármi jó kis szövetségesünk, akit ide be tudnék hívni? Nem. Így gondoltam, hát valami jó, ötven valami közünk a bizánciakhoz, de hát sajnos nincs. Úgy gyerekünk nem lesz itt, úgy tűnik. Na, akkor szedjük össze a seregeinket, készítsük össze. 26 ezer embert össze tudunk kaparni, nincs köz. És újra... És nincs elég izén vallásossági pontom, hogy a... Fizékéket visszahívjon. Sajnos. Miben tudok én hívni egyéb zsoldosokat? Na azt nem szeretném egy csentőjük, hogy túl sok emberem van egy helyen. És egyszerűen ugye elveszítem az embereket, úgyhogy azt fogjuk csinálni, hogy csinálják egy új sereget, új egységet ebből a hatalmasból, de innen folytatjuk legközelebb, hogy valami izgalmas ponton fejezzük be megint.